Ami pedig a szurkolók erőpróbáját, hangpróbáját illeti, jószerével a túlnyomó többség Kanadát bíztatja. Elég sok a kanadai zászló, még Mexikói a kezében is. Itt pedig már a két csapat érkezik. A helyi rendezőbizottság vezetője rátkezett minden játékossal. A magyarok tiszta fehérben játszanak, vörös számozás, a mez nyakszegélye is vörös, tehát hogy úgy mondjam, a második számú mezőkben, inkább mint a kanadaiak színe tiszta vörös, csak a föliratok és a díszítés fehér a mezen. Mindkét csapatban van változás az előző találkozóhoz képest, a magyarokét gondolom odahaza már sejtik, vagy tudják is pontosan, ha lapok még írták. Itt a két résztvevő zászlaja, a rendezőország, Mexikó zászlaja és a FIFA zászlaja volt látható. Bruce Wilson, a kanadaiak kapitánya is, és nagyon is egy zászlót tart a kezében. A két csapat különben találkozott már 3 ízben ezt megelőzően, 74. októberében Budapesten 1-1 volt, 75. augusztusában 2 mérkőzés is, Torontóban és Montrealban 4-1 és 3-2. És most a himnuszot.
játékvezetője, a szíriai Al-Sharif, az ausztrál Pembridge és a jugoszláv Petrovic a két partjelző. És most a hivatalos fényképezkedés. A partvonal mellett fölsorakozó, mint egy 100 fotóriporter számára előbb a magyar csapat. Szendrei a kapus, Kardos söpröget, Sallai, Garaba, Varga, a három hátvéd előttük, Nagy Antal, Burcsa, Détári, mondjuk így a középpályán, Bognár, Kiprik és Eszterházi elől. Persze más formációban is el lehetett volna mondani, de íme itt van sorra. Tisztus Pétert nagyon megviselte az előző mérkőzés, hiszen 13 korábbi válogatottság alkalmával mindössze 4 gólt kapott. Lehetne most persze latolgatni, találgatni, próbálgatni, mi jó, nekünk szerencsére nem kell, vagy sajnos nem kell, nem is tudom, hogy mondjam. Itt egy eredmény lehet számunkra csak jó, a győzelem. Lettieri személyében az első számú kapus véd ma Kanada csapatában. A múltkor a 18 esztendős fiatal talán nem kis szerencsével védett a franciák ellen. Lettieri 173 cm, és az elég kellemes melegben, lehet egy 24-25 fok, hosszú nadrágban véd. Még egy helyütt változott a kanadai csapat, a 17-es Norman játszik Sweeney helyett. Az öreg 35. évében járó Bruce Wilson a bal hátvéd, a hatalmas termetű, feketebőrű Trinidadi 79-ben Kanadában honosított Samuel a söprögető, mellette Ian Bridge, két beállóssal játszanak inkább, nem is annyira söprögetővel. A jobb hátvéd a másik legtapasztaltabb játékos, Lenár Ducci, és már 32. évét tapossa. A védelem a legfőbb erőssége a vörös mezben, vörös nadrágban játszó kanadai csapatnak. A franciák nagyon nehezen boldogultak velük. Angol loss stílusban játszanak, hosszan meglőtt, szélről beívelt labdákkal, rendkívül jól védekeznek. Nagyon nehéz föltörni a védelmüket. Megnézhettük a játékvezetőket is sorra. És most már csak arra kell várnia a Sharifnak, hogy pontosan 12-t mutasson itt az óra, önöknél este 8 órát, hogy elindulhasson a mérkőzés. A magyarok kezdik majd a játékot. Détári és Bognár állnak a kezdőkörben, itt pedig a magyar turkolók. Kicsi csoport, de nagyon lelkes, elég nagy zajjal is vannak, tehát azért amikor megszólal a kanadaiakat bíztató kórus, akkor bizony elnyomja a hangukat. Tehát a lényeg egyelőre nem ez. A lényeg az, hogy azt, amiről nem beszélünk, hogy tudta kiheverni a magyar csapat. Détári, Sallai a kezdés után a labda útja. Kiprik, Bruce Wilson előzi meg Sallai újra, Bognár próbál elmenni, Samuel hatalmasan fölvágja. Bognár kéri a labdát, Kiprik elég kemény tüskét kapott, Sántikálva áll föl, Détárié a továbbítás. Rövid a begurítás, Eszterházi volt középütt. Nagy Antal teszi hátra, Garabánál a labda. Burcsa győző, Sallai, kicsit röviden, de Kiprikig jut, Kiprik indul meg, kinevid, jó a továbbítás, Eszterházi, Kiprik lesen. A védők belül nagyon rutinosan megálltak, és egyáltalán nem annyira amatőr ez a kanadai csapat, mint ahogy nagyjából sokan kézlegyintéssel elintéztük. Kezdem azon, hogy számos skót, nem számos, de néhány skót, velszi, angol játékos, akik angol klubokban is játszottak. Van olyan, aki például a világbajnokságra úgy készült, hogy 5 hétig az Arsenállal edzett. Egyébként Colorado Springsben, az Egyesült Államokban edzőtáborban is voltak. Kardos fordul, Eszterházi, Samuel megint csak fölvágja, Détári, Kardos, Garaba, Nagy Antal, Kardos ismét,
Détári az indítás. Varga jött fel vele. Détári újra. Egy jó keresztlabda Kipri felé, Bilson húz ki rá. Egyelőre nincs senki, akinek adhatná. Így igen talán. Gól! Eszterházy! Eszterházy! Kettő perccel, de ugyanúgy lőttük ezt a gólt, mint ahogy kaptuk az első mérkőzésen az elsőt. Egy kis résen Eszterházy Márton lábáról a második perc végén benn van a magyar gól. 1-0. Hatalmas termetű Vrablic, ő egyébként pozsonyi születésű, de kisgyerekként került még ki Kanadába. Nagy Antal nem tudja elhozni, annál inkább jó volt Garaba megmozdulása. Újra Samuelről pattan ki a labda. Burcsa győző kezében a labda, Bognár vissza, Burcsa épp hogy eléri, Détári tolja hátra, ne engedd ki Sanyi, nem ért el. Sallai, kanadai bedobás. Norman, skót, eredeti játékos. Vrablic, jól szerelnek. Kardos nyújtja meg. Gyere, gyere, gyere Kiprityóska, menjél csak, menjél csak. Gray adta haza, illetve Bridge, bocsánat, két szőke van, Gray és Bridge a csapatban. Most van Graynél a labda, a jobb hátvéd. Lenár Ducci kapja. Hosszú indítás, Kardos jön ki rá. Jó van, és Szendrei. Szendrei harmadik válogatottsága ez a mai, a statisztikák szerint. Varga Jóska, Eszterházy. Burcsa. Varga ismét. Kardos. Valentine támadta, Burcsa perdít, Eszterháznak nem jó. Samuel teszi le, Lenár Ducci, Eszterházy támadja. Valentine indít, Kardos megy ki a labdáért. Garabának kell segíteni, jó is volt, vigyázz Imre. Ez az, igazán nyugodtan, Kardosé. Nagy Antal. Ez senki se lesz, így igen. Hosszú Burcsa győző kapja Vargától. Varga, ő gyújtja keresztbe, jól Bognárnak. Bognár, jó a továbbítás Détárinak. Mindez azonban a felőző vonal vidékén, Varga ismét. Bognárt várta, buktatás, szabadrugás. Reagan buktatott. Nem nagyon mennek előre a mieink, nem húzódnak előre. Burcsa játsza vissza, újból Détári a labda. Sallait hozza játékba. Kardos még tán megvan. Bridge rugoda. Jó lesz, Bognár, ne engedd, így van. És most ítél szabadrugás áll Sharif. Wilson, a kanadai a kapitánya, teszi le a labdát a felező vonalnál, és mutatja a többieknek, hogy menjenek. Valentine, Kardos vele. Nagy Antal lép közbe jól, Détári hozhatja fel a labdát. Kipri indul, rövid lesz, igen, kicsit erősebb a labda, Kipri el tud menni Wilson mellett. 6. perc vége, 1-0 Eszterházy góljával Magyarország javára. Nagy Antal fejeli le. Varga, rövid lesz. Reagan teszi vissza. Vrablic próbálkozik, ketten ott vannak mellette. Szabadrugás, Garabával szemben szabálytalankodott. A belga Sereng csapatában játszik különben Vrablic. Még egy európai klubban játszó játékosuk van, Bridge a svájci Shotfonban.
kirúgás. Lenarduzzi elengedi, mindenki elengedi, kirúgás lesz belőle újra. Lettieri, Lenarduzzi. Szépen előzött, Garaba gáncsolta Valentine, szabadrugás a magyar csapat javára. Kardos, nagyon tal a labda, úgyhogy Sallai jön ide elkérni. Rárúgja az ellenfélre, amitől Vrablicshoz pattan a labda. Norman, Samuel. Kardos jön ki. Gray, Lenarduzzi. Újra Lenarduzzi Gray-től. Nagy Antal összefut a nagy igyekezetben. Varga. És a magyarok dobnak. 8. perc vége az első félidőben. 1-0 Magyarország javára. Varga József dobhat. Eszterházi. Elpattant tőle jócskán. Bridge. Samuel. Másik oldalon Wilson kéri a labdát. Kiprich támadja. Jól is lépett be. Norman. Magyar dobás. Nagy Antal kapja. Jól húzza meg a másik oldalra Varga felé. Varga mögött Détári, egyelőre nincs szabad ember. Détári, középütt Nagy Antal. Így is jó. Samuel fejeli ki. Sallai. Kiprich, Bruce Wilson előzi meg. Vrablic és Kardos. Varga. Szendrei. Bridge engedi el, Szendrei a mögé helyezkedik, de hát kiszámíthatott erre. Illetve Eszterházi. Lenarduzzi. Garaba fejeli vissza. Détári. Burcsa. Détári újra. Nagy Antal indítana, Eszterházi bejebb jött, Lenarduzzi pontatlan volt az indítás. Bridge, Lenarduzzi. Varga nem éri el. Kardosról pattan meg, de még haza tudja adni. Sallai. Détári. Burcsa. Szendrei. Kiprich és Wilson felé száll a labda. Wilson. Tizenegyedik perc vége. 1-0. És Bridge. Valentine Varga. Vrablicot Garaba őrzi, Kardos középütt, amolyan védelmi tartalék. Détári támadja Lenarduzzit. Elnézést kér a szabálytalanságért Détári, és kanadai szabadrugás. Bridge. Ő az, aki a svájci Short-Formban játszik. Norman, skót, eredetű játékos. Burcsa emeli vissza a labdát. Szabadrugást rendel el Al-Sharif, és Sallainak szól, hogy vigyázzon.
Bruce Wilson, 56. válogatottsága a mai 35. évében jár, ő eredeti kanadai. Nagy Antal fejeli ki. James megy érte, ő Velszi, különben Lenarduzzi. Vissza, kényszerítőzés, Gray-jel. Csalódott Moray a kanadai szurkolók részéről, magyar bedobás. Ez a bizonyos 15-ös James az, aki Velszi származású, és aki 5 hétig az Arsenállal edzett. Na, ez egy elég rossz bedobás volt, Varga Jóska. Ez viszont jó becsúszás. Ismét James. 22 éves mindössze James, 31-szer válogatott ma. Nagy Antal fejjel, Détárié a labda. Bognár elengedi, Kiprich menne érte. Bognár őt is becsapta. Kardos, nagyon jó, nagy erőnk Détári. Furcsa. Nincs kinek, Kiprich jön érte. Hosszú. Nem nézett föl Burcsa győző. Kiprich mögé lőtte. Samuel. Rich. Lenarduzzi. 14. perc, első félidő. 1-0 Eszterházi góljával. Rich emeli előre. Magyar bedobás. Jamesnek hosszú volt. Amolyan meggyőződés nélküli harmadik csatárt játszik James, a kanadai 15-ös, mert voltak éppen csak Brablic és Valentine van elől. Valentine különben angol klubban, a West Bromwich Albionban játszott. Lenarduzzi. Magyar bedobás. Az első negyed óra lassan eltelik, a 15. percbe léptünk. Nagy játék nincs, de van egy magyar gól, becsüljük meg, örüljünk neki. Nagy Antal. Bognár. Rossz helyre. Valentine. Belül James. Nem tudta visszaemelni. Kanadai bedobás. Lenarduzzi kocog föl. Újabb bedobás, most már előbbről. Nagy bedobás lesz Lenarduzzi mozdulatából ítélve. Samuel ment előre, Kardos szépen ment föl. Bognár nyújtotta meg a labdát, de csak bedobás így is. Bridge. Wilson mutatja, hogy Samuel ott van hátul, őt kell játékba hozni. Kardos kilép, Burcsa. Sallai. Nagy Antal. Varga. Varga megindul. Aztán Kiprich felé száll az átadás. Nojóska, megvan-e? Még ő, Sallai jött segíteni. Nagy Antal zárkózik föl, vigyázz! Ejnye már! Ébredjük föl. Lenarduzzi. Valentine. James. Bedobás a magyar csapat javára. 17. perc. 1-0. Burcsa. Szabadrugást ad Al-Sharif. Az előző mozdulatért úgy ítéli meg, hogy attól ment rossz helyre a labda. A magyar védő beavatkozása nyomán botlott
a kanadai játékos. Lenarduzzi áll oda a labdához. Ugye ott van Gray is. Aztán mi lesz, mi nem, hátrább rendelik a sorfalat. Gray rúgja végül is. Nagy Antal fejjel. Détári elvéti, és Les mutatja a játékvezető, a bíró fölülbírálja, ügyesen, okosan, mert a magyaroknál maradt a labda. Tehát így mire megyünk vele. Brablic, James, terelnek a mieink, de röviden. Brablic dobhat, illetve kanadai. Lenarduzzi megy oda. Eszterházi, Bognár, Burcsa, Sallai indul, Bognár kapja, rosszul teszi tovább, Bridge, Sallainak kell indulnia rá, ki a térre Normanra, ne bánts, csak kísérd, ne bánts, csak kísérd, kikíséri, és a játékvezető szögletet ad. Lehet, hogy hozzáért Sallai bizony. Ismét Gray, nem sok helye van neki futni. Varga teszi ki a labdát, egy távoli lövés, vigyázni fiúk, már kifelé ítélt szabadrugást a játékvető, visszahúzták, kardos, magyar szabadrugás. A 19. perc végén 1-0-ás magyar vezetésnél. Burcsa. Sallai nem indul érte, Kiprich elbújt. Valentine. Szerencsénkre a kanadai, a 17-esen Norman Wilsonnak szánta, Wilson nem vette észre. Bedobás. Sallai végzi el. Kiprich, illetve Burcsa fejeli tovább, ne engedd ki Jóska. Wilsonról pattan, mutatja a Sharif, magyar bedobás újra. Sőt, szabadrugás. Tehát Wilson szabálytalankodott. Détári. Nem tud kit játékba hozni, de talán Kiprichet, ha gyorsabban menne Kiprich. Wilson. Bridge. A 21. percet kezdtük meg, 1-0-ás magyar vezetés mellett Eszterházinak a második perc végén lőtt góljával. Varga. Bridge rúgja fel a magasba. Sallai fejeli le. Bognár. Burcsa. Eszterházi és Samuel nagy párharca. Eszterházi elviszi, és szöglet. A hosszú Trinidadi végül is az utolsó pillanatban kitolta a labdát. Az iménti közönségképet kanadai kollégáink hosszasan kérlelték az operatőrt, hogy adja be. Valószínűleg egy Kanadából ide látogatott szurkolócsoport, lehet, hogy notabilitások. Mi azonban a szögletet figyeljük. Kiprich szöglete, Bridge fejjel, Bognár, Burcsa, Vargáé, Samuel fejeli ki, szerencsésen fejelte egyébként, Vrablicé, Burcsa jön rá, Vrablic, Sallai, és egy jó közbelépés. Garaba, Détári rögtön tovább, Bognárnak, Eszterházi kapja jobb oldalon. Kicsit lelassul az akció, Garaba is ott helyezkedik elől, de nincs kinek adni Eszterházinak még mindig. Détári nem zárkózott föl, felezővonal tájékán várt a Burcsa, újra Varga, lenne.
22. perc vége. 1-0 Magyarország javára. Több jelenteni való nem nagyon van. Bridge. Wilson mutatja magát, de Lettieri, a kapus jelzi, hogy ki fogja rúgni. Garabáról pattan, Varga teszi tovább, Tétári elől elhozza a kanadai védelem, pontosabban Reagan. Nagy Antal húzza ki, Bridge, újabb nagy fejes. James a szélen. Szép volt. Garaba ismét. Garaba jól áll a védelemünk közepén. Rossz indítás, Tétári. Bridge. Reagan. Valentine. Ad haza Jóska. Samuel és Kiprich. Kiprich lök. Brablic és Garaba. Garaba fejel jól. Kirúgás. Mindenesetre megpróbált Gray reklamálni, hát egy szöglet összejön, és Roth Antal áll föl a kispadról, kezd melegíteni. Kardos rúgja ki a labdát. Megint Kiprich felé száll. Burcsa szerzi meg, ha igaz. Csallai. Nagy Antal. Tétári. Balra adhatná Vargának, még vár. Bognár a jobb szélen. Jó a beadás, és jó Lenarduzzi felmentő fejese is. Bognár helyén Sallai. Kiprich Sallait hozza játékba. Bognár még egyel kijebb. Sallai. Na, Döme. Nem lehetett. 11-es, de majdnem ellopta a labdát. Tétári. 26. perc kezdődik ebben a pillanatban. 1-0-ás magyar vezetés Lenarduzzinál, a jobb hátvédnél a labda Gray kapja. Jó továbbítás Reagannek. Kardos szabadít föl, és Burcsa Győző szerzi meg a labdát. Eszterházié. Nem elaludni, vigyázni, mert jönnek. Eszterházi még. Nagy Antal. Kinek? Anti. Wilson dobhat. Gray. Norman, bocsánat, nem Gray volt. Wilson. Samuel. Lenarduzzi. Újra ő. A perdítés a miénk. Nagy Antal, Tétári. Nem! Gray. James. Brablic. Burcsa vette el tőle a labdát. Határozottabban, fiúk. James ismét. Finoman emel be. Sallai fejeli ki. Tétári. Fordítsunk, Döme, fordítsunk. Nem volt előle elég ember, igaza volt most. Bognáré. A 27. perc második felében 1-0-ás magyar vezetés mellett, miközben Roth Antal melegít. Elég gyenge színvonalú játék.
se iram, se színvonal. Az egyetlen jó hír, hogy 1-0 arányban vezetünk. Ketten is leestek, Nagy Antal és Vrablic, magyar szabadrugás rendel el Al-Sharif. Nagy Anti nem maradt. Mutatja, hogy bejöhet Sándor Gyúró és Mohácsi doktor. Közben hűsítőért ide szaladt Sallai. A kanadaiak is kapnak egy csomó ilyen műanyag tasakban jeges vizet. Aki akarja, ihatja, aki akarja, csak megtörülközik benne. Rót közben levette a melegítőjét is. Ráesett a lábára Vrablic, nem volt semmi durvaság a jelenetben egyébként. És már talpon van a magyar csapat kapitánya. Burcsa is kap egy jeges zacskót, mehet a játék. Kardos, Sallai, rosszul, megy, Sanyi. Kéz volt, kéz. Ezek szerint Norman kézzel ütött el a labdát. 29. perc, 1-0-ás magyar vezetés, cserél a magyar csapat. Burcsa győző helyett jön Róth Antti. Nagy Antal. Róth rúgja el, de röviden. Valentine újra Vrablic szabálytalankodott. Már fogja is a lábát Róth, elég hamar megrúgták. Ő vette át Vrablic őrzését, úgy látszik, aztán mégis mutat valamit Sallainak. Róth kapja a labdát. Bognár elvéti. Bridge. Hosszan nyújtja Vrablic felé. Kardos jön ki. Le is fordul ügyesen. Ne engedd, Kardos, ne engedd. Áj. Norman. Újra Vrablic. Sallai megy ki rá. Vrablic rúgja be. Gyere, Szendrei! Összefutnak ott a jó nehányan. Szerencsére Szendrei ökle jó volt. Détári. Kiprich kap labdát. Wilson lesi. Mi történik? Kriplich. Szöglet. Tony Waiters látható a kispadon, 5-szörös angol válogatott, a Burnley-ben, a Blackpoolban játszott, Matthews egykori csapatában. Kiprich szöglete. Varga. Nem volt les. Azt hittem ráteszi Norman kapura. Helyettünk is megtehette volna, mert kapura lövés nem igen volt, kivéve azt az egyet, amiből Eszterházy a gólt szerezte. 31. perc, 1-0. Valentine, Gray, Bridge, Samuel, újra Gray, Bridge-nek. Hosszan nyújtja meg, magyar bedobás. Kardos. Róth. Garaba. Varga. Eszterházit indítja. Jó, mehet Marci! Samuel jön ki rá. Szögletet mutat a partjelző. Petrovics, de játékvezető mutatja egy kirúgást. Lenarduzzi. A partjelző lesétált az alapvonalra. Vrablicé a labda. Kardos fordulhat vele. Sallai. Nagyon van szabad ember. Kiprichnek kell hátra jönni.
Wilson a nyakán, Sallai ismét. Nagy Antti, Kiprich nem megy, Nagy viszont hosszan szökteti magát. Gray. Itt a gólhelyzet. Valentine emel keresztbe, James szög lesz. Varga szerelt, 33. perc. Gray megy ki elvégezni a szögletet, Eszterházy is hátra jön, egyáltalán az egész magyar csapat hátul van. Lenár Duci is belül, Varga fejelt, Tétári megy a labdáért, meg is szerzi. És ki engedi, ki viteti James-el, mint egy magyar bedobás. Tétári fejeli tovább. Eszterházy veheti le, már is elrúgták előle. Nagy Antal, Garaba, Tétári, Rósz, Sallai, Bognárt indítja. Bognár, mellette az óriás termetű Samuel, jó ferdítés, Kiprich Jóska! Mit csinált, ember? Hát miért nem lőtte át? Onnan lőtte Eszterházy a gólt, és belül egy lélek nem volt. Mennyivel nyugodtabbak lehetnénk. Gray. Szép labdát adott nagyon Bognár. Bridge. Wilson indul el. Hosszan be, gyere Szendrei. Nagy Antal. A 35. percben első félidő. Eszterházynak a második perc végén szerzett góljával 1-0 Magyarország javára. Wilson, Lettieri. Rich és Lettieri. Kardos mellé fejel. Vargát lökik. Magyar szabadrugás. Bognár és Bridge. Norman. Szép volt Sallai. Róth és Vrablic. Vrablic lök, még a labda magasan fönn van a levegőben, már lökött. Garaba és Szendrei. Wilson és Kiprich. Kiprichet találta fejbe a labda. Vrablic, Norman, Valentine, Norman ismét, Vrablicben üresen, valaki vegye át, és Kardos pattint, magyar bedobás.
Sallai nagy dobása. Nagy Antal fejeli tovább. Wilson vissza Graynek. Bridge-nél a labda. Lenarduzzi. Nem támadják. Bridge. Bognár futott két védő között. Wilson. Támad meg Jóska. Így van. Róté. Tétárit indítja. Tétári. Les. Kipri. Az is volt. Gray. Wilson. Valentine és Kardos. Nem kell bántani Kardos. Vrablic. Rót áll mellette. Már el is pattan. Kipri, tiéd lehet! Úgy van, középre. Tétári veszi át. Kipri! Indul Jóska! Teljesen egyedül mehet kapura. Keresztezni jönnek ki rá. Tétári. Még egy lövés. Nem lehet már. Nem, még az Eszterházi! Na, ebből már nem igen lesz semmi. Norman. Tétári lövéset egyáltalán nem sikerült. Rót kanalazza vissza a labdát. Újra az övé. 39. perc, 1-0 Magyarország javára. Varga fordulhat. Lenarduzzinak. Lenarduzzi elesik, föllökte az Eszterházi szabadrugás. Valentine. Kim van. Grayről pattant ki a labda, ígéretes helyzetben volt. A 40. perc kezdődik ebben a pillanatban. Kipri felé száll ismét a labda. Fölvágja Wilson azonnal. Wilson Füzecskének hívják. Füzecske. Szomorú Füzecske. Valamit mond Wilson a trénernek, hogy a combja fáj, meghúzódott, valakit el is küld. Tony Waiters, aki közben beállt a partvonalra, nem szabályos különben. Mutatják, hogy cserélnének. Tétári még. Wilson. Lettieri Wilsont hozza a játékba. Vrablic, Kardos jól lépett közbe, vagy Rót, bocsánat, nem Kardos. Magyar bedobás. Mutatja Wilson, hogy cserét kér. Wilson, a kanadaiak csapatkapitánya, aki lefeküdt, fájlalta már előbb is a combját, és melegíteni kezd, illetve hát nem is nagyon kezdhet melegíteni, mert be kell állni a játékba a cserejátékosnak. 11-es. Sweeney egyébként benne volt a kezdő csapatban. Bruce Wilson kiáll. Visszarendeli a labdát a Sheriff, pedig ez jó lett volna, itt nincs les. A 42. perc kezdődik hamarosan, az első félidőben. Tétári teszi vissza Sallainak. Sallai röviden, másodszorra javíthat. Jó is, Garaba kap labdát, Varga egyedül. Jó a fejes, Eszterházi elől, Bridge vágja ki. Apró termetű Sweeney játszik tehát Bruce Wilson helyén. Nagy Antali a labda, Eszterházi veszi át, Bognár, Nagy Antal, illetve Eszterházi próbálkozott középütt, róla pattant el elég messzire. Bognár,
Rossz helyre, Gray. James. Lenarduzzi. Vrablic. Valentine a jobb szélső helyén. Szépen emel be. Sallai tisztázott. Lökték Eszterházit. Vrablic. Szép volt Nagy Antti. Kanadai bedobás. A 43. perc közepén. Bridge. James. Varga lépett jól közbe. Détári. Nagy Antal. Eszterházi. Détári. Garaba. Nagy Antal. Eszterházi. Vargának. Nem sokat jöttünk előre, sőt, most már bele is lőtte Lenarduzziba a labdát. Szabadrugás jogosan, Nagy Antal szabálytalankodott. A 44. perc elején a magyar térfél közepetáján. Bognár látható a képen, és Lenarduzzi. Gray teszi le a labdát. Valentine. Egy lövés, jócskán mellé. Gray. Kimball. Jóval hátrább kell jönni. Sweeney dobja el a labdát. Valentine megelőzi Garaba. Détári, baloldalt Eszterházi. Nem tudom, mit gondol Détári, meddig lehetett volna még kocogni vele, még jó, hogy tovább tudta adni. Bognár. Samuel előzi meg, Vrablicé a labda, Samuel tör kapura. Jó labda középre Valentine-nak. Valentine még mindig. Gyenge lövés. 5 másodperc van hátra a rendes játékidőből, hosszabbításra semmi ok nem volt. Gray. Lenarduzzi jött fel, mellette James. Szendrei jön ki, és övé a labda. 45 perc, 12 másodpercet mutat az óra. Al-Sharif úgy látszik élvezi a játékot, mert nem fújja le a félidőt. Most már megnézte az óráját. És most vége az első félidőnek. Hát erről sokat mondani nem lehet. Egy kábulatból nagyon lassan, nagyon-nagyon lassan ébredő magyar csapat talált egy gólt az első félidőben, ezzel 1-0 arányban vezet. 10 perc szünet. Itt pedig Lettieri, a takba szakadt, zömök 173 centis kanadai kapus, levetett a nadráget, így látszik már nem fázik annyira. Sweeney. Vrablic nem sokat élt a magyar védők között. Darabos fiú, nagyon erős, nagyon erőteljes. Nagy Antal fordul meg. Sallai kapja vissza. Eszterházi és Bridge, magyar bedobás. Bognár. Nagy Antal. Détári, Nagy Antal. Nagyon hamar vissza. Nagyon hamar megvált Détári a labdától. Kiprich próbál belépni, aztán megpattan a labda Samuelen, és jön fel vele Gray. Hosszú előreadás, kardos, vigyázz, nem köl.
hittem már, hogy nem veszi észre Valentine, aztán talán mégis látta. Garaba. Rót. Így lesz jó, menjél Eszterházy, Marci. Sallai. Meg kéne nyújtani, nem lesz, benn van belül Lenár Ducci, Eszterházy. Úgy előtte, onnan bizony nagyon nehéz lett volna gólt lőni, viszont ha azt kérdik, miért nem adta be, azt meg tudom mondani. Senki nem volt ott. Eszterházy a gólszerző, fut vissza, onnan csak rálőhet Eszterházy Marci, mert egyedül volt, széles a vidéken. Sweeney, Rót teszi le, nagy Antaltól elviszik, Brablics volt, Gray, rosszul indít, Sallaié a labda, Eszterházy, új Sweeney, de berekült. Bedobás. Most írják föl, hány néző van. 13.800 kereken. Negyedére engedték le a jegyárakat egyébként, végül is. Eszterházy potladozik, dobhat. A másik partjelző, Ambridge, ausztrál, kanadai bedobás jelez. Lettieri kirúgása. Varga is mellé ugrik. Brablicsé a labda, ő teszi le. Jó közbelépés volt. Garaba volt, aki elrúgta a labdát. Détári fordul vele, nincs kinek adnia, nincs kinek. Csak Rótot hozhatja játékba, így is lőn. Varga. Varga addig fordult, amíg kivitte. Szendrei kérdezi, mi van Jóska? Kardos és Szendrei. Félidőben a Brazília-Algéria találkozó 0-0 volt. Eszterházy, Bognár, Varga, Détári, Bognár, Eszterházy, háromszögezés, Détárit megelőzi, Bridge, Brablics följönnek, egyszerre kiroppannak a kanadaiak, aztán Bridge megfordul, James Lenár Ducci kapja, James, Bognár kocog oda, nem nagy meggyőződéssel, Valentine cselez, nem kellett, hát ez teljesen fölösleges volt, Kardos Jóska. A saját tér felé minek buktatjuk fel, hadd menjen vele visszafelé. Lenár Ducci készül, Bridge, Samuel, Bridge-Uisen, kettejük között futkározik Eszterházy, egy hosszú előreadás, és Szendrei. 6. perc, második félidő, 1-0 Magyarország javára. Bridge, Reagan, ez Les, miért engedi el? Bembridge elengedte. Sweeney először megöl Kiprihet, aztán szépen szereli. Hűha, nagy labda volt, Gray, Sallai nem bántotta, Norman javára szabadrugás. Inkább csak összefutottak sem, mint bántotta volna. Norman jön befelé,
Ez nem lesz viszont, kardosben maradt James. Szöglet. A lét alá tartó labdát ütötte fölé, Szendrei, és ugye mutatja, hogy a keze már a kapufa mögött volt, a játékvezetőnek hiába mutatja. Szögletrugás a kanadaiak javára. A 7. percben, második félidőben 1-0-ás magyar vezetésnél. Gray rúgja. Kifejelték a mieink, Détári mehet vele. Bognár. Kiprich. Új, de szépen fölrúgta. Azt a betyárját, sárga cédula Sweeneynek. Azt a mindenségit. Teljesen kíméletlenül, abszolút vitathatatlan emberrel ment. Most bemehet Sándor, és közben Tóth Kálmán osztogatja itt a hidegvizes zacskókat. Itt volt még egyszer is elég volt látni. Kivitték a partvonalon kívülre Kiprich Jóskát. Egyelőre 10 emberrel játszunk. Garaba, Varga, Eszterházi, Kardos. Samuel letaglózza majdnem Bognár, kétszer akkora súlyban, testmagasságban egyaránt. Rót indít, jól, Sallai, Garaba, Sallai, elbújt a védő mögé, Sweeney megelőzte. Ez viszont Róté. Illetve Garabáé, nem Róté. Détári indít, nem van-e a labda, nem. Közben Kiprich tudnélik visszajött, de olyan nagy iramban nem nagyon tudott futni érte. Újabb csere a kanadai csapatban. 9-es. Branko Szegota, ő pedig jugoszláviai születésű Branko Szegota, James helyére jön be. A kanadaiak tehát a 9. perc végén, a második félidőben mindkét csere lehetőségüket kihasználták. Ezzel a csatársort erősítették, James inkább középpályás, magyaroknál pedig Kovács Kálmán állt föl, ha jól látom, ő melegít. Valentine, Lenár Tucci, szépen előzött meg Rót, Nagy Antal viszont elvétette a labdát. Gray, Szegota. Tovább, elsodort a Nagy Antal, de szabályosan. Kiprich kap labdát. Sweeney megint páros lábbal csúszik be, de szerencséjére és Kiprich szerencséjére is nem a csatár lábát találta el. Tizedik perc, második félidő, 1-0. Nagy Antal. Szereli. Szegotát pedig Rót előzi meg. Kanadai bedobás. Aktívabb a kanadai csapat a második félidőben. Szegota. Gray. Norman cselezi be magát, szépen húzott be. Rót, Szöglet. Bridges előre ment.
Samuel is, a két jó fejelő. Szendrei öklöz, gyere. Valentine teszi vissza, aki hátra ment. Samuel van elől a jobb szélső helyén. Kirugás, visszapattan Samuelre, kettős pattanás volt. Kardosról vissza Samuelre, és róla kirugás. Kardos, Garaba, Szendrei. Lenarduzzi rosszul rúgja, de eljut a kapushoz. Nagy kiflit rúgott, és utána kérné is a kidobást, de nem ő kapja, hanem a túloldalt Sweeney. Roth előzi meg, de szabálytalanul föl is emeli a kezét, mutatja. Gray, magyar bedobás. Tétári fejeli tovább. Norman. Gray. Varga Jóska, gyere Jóska, indítsd Eszterházy. Megvan. Tétári szökik Samuel mellett, de nem. Csak hittem volna, pedig ő volt kedvező helyzetben. Bridge adja föl lett Thierrynek. 14. perc kezdődött a második félidőben. Varga. Ha kimegy sajnos. Belelőtte a labdát Lenarduzzi Eszterházyba. Sajnos kiment. Bridge. Gray. Nagy Antal. Nem vette le Bognár a labdát. Gray teljesen tisztán kapta. Lesz ketten. Vrablic is, és Szegota is. Szendrei nagyon lassan, nagyon komótosan végzi el. Vrablic, Garaba mellette. Szegota kap indítás, be is fordul. Szépen szerelt Roth, nagyon szépen, nem kéne kirúgni. Sweeneyé. Ez a miénk. Bognár. Belelövi Sweeneybe, és így megvan a labda. Sweeney törbe. Még mindig ő, háromszor visszapattant hozzá. Megvan, de milyen nehezen. Lest mutat, Kiprik lesen volt a kirúgásnál, ezt mutatja. Petrovic partjelző. Ez a Bembridge. És már meg kéne egy kicsit tartani is ezeket a labdákat. Norman. Jó a beadás! Keresztbe csúszik a kapu előtt. Vrablic kiegyenlíthetett volna. ...16. perc, második félidő. 1-0 Magyarország javára, és egyre többet támad a kanadai csapat. Gray, újabb szöglete. Kiprik kapja. Bognárnak nem jó. Sweeney fordul. Roth rúgja ki. Érdel Marci. Jó van. Nem tudja kinek adni. Varga.
Hosszú indítás Kriprich felé. Sweeney, Kriprich teljesen elbújt. Gray. Sweeney. Dajka jön be. Áll már a partvonal mentén. Brablic fejeli közép felé. Segota fordul. Bent teljesen üresen volt Reagan, ha Segota be tudja adni. Kanadai szabadrugás, 30 méterre a magyar kaputól. Tizenhetedik perc, Gray és Segota. Bridge-nek mutatják, hogy menjen fel fejelni. Ott van Samuel is előre ment. Hova? Túlsó sarokra. Közben mutatják, hogy Nagy Antal helyére Dajka jön. Meg kell várni, míg lejön Nagy Antal, csak akkor mehet be Dajka László. Gray átlépi, Segota lövi. Lenarduzzi veszi le a labdát. Kimbap, magyar bedobás. Nagy Antaltól vette át a karszallagot Daraba Imre, a kapitányi karszallagot. Varga dobhat. Dajka mutatja, hogy dob nekem, dob csak nekem. Nem ért el fejjel, Gray viszont kedvünkre íveli keresztbe. A 19. perc kezdődött, 1-0-ás magyar vezetés. Kriprich fejeli, pontosan Reagannek, ő viszont Sallainak. Megvárja, míg belelép Norman. Dajka veszi le. Jó átadás. Détári kapja. Nem sikerült a csel. Valentine. Eszterházy támadja. Varga szereli. Eszterházy fordít. Détári. Jobb oldalt indul Sallai. Nem kapja. Dajkáé. Most Sallai. Dobhat. Megszólalt a magyar kórus is szemben, halkan. Sweeney fejel. Eszterházy mehetne érte, de rossz helyre jött a fejes. Bridge teszi. Norman. Sallai veszi el. Dajka. Eszterházy vattába középre. Ebben a félidőben még egyetlen magyar támadást se láttunk, közel 20 perc alatt. Lenarduzzi kapja Samueltől. Varga fejelte ki. Valentine. Segota. Két csellel. És egy jó átadással. Sőt, Rót is hibázott, Sallai nem. Sallai, Szendrei. Hosszú kirúgás Bridge és Eszterházy közé. Norman. Sweeney. Samuel. Lenarduzzi. Brablic csúsztatja, Kardosé a labda. Kardos. Dajka. Még hátrébb Rót.
Eszterházy, Bridge újra lefejeli őt. Sallai rossz helyre adja, Róth se tud becsúszni, viszont Brablics elől Garaba. Varga. Kardos indul el. Vargának. Kardos és Bridge. Kardos fogta Bridge nyakát. Lenarduzzi. Segota. Brablics. Segota. Lecs. És lemarad Garaba Imre. A legjobb védőnk, reméljük, nincs semmi komolyabb baj. Föl is áll. Jó van, Imre. Varga rúgja a szabadrugást hosszan előre. Kiprich is bemozdul. Elbotlott, a közelében nem voltak. Gólt lőhetett volna, valamint megbotlott. Varga dob. Eszterházy. Kéz. Lenarduzzi ütött el kézzel. Nehezen bár, de átgurultunk, átkocogtunk a félidő felén. Tony Waiters látható. Egy pillanatra a 24. perc kezdődött 1-0-ás magyar vezetésnél, és az imént Kiprich ezt az elengedett labdát berúghatta volna, ha föl nem botlik. Talán egy fűcsomóban. Varga. Szép fejes. Gyönyörűen ment föl egyébként Dajka. Brazília 1-0 arányban vezet Algéria ellen, most közölték a pályán, a hangos beszélő. Dajka, Sallai, hosszan, majdnem leadja. Mint egy nagyon hosszú kirúgás, Bridge emeli ki, Gray még eléri. Bridges, Sweeney és Lestieri. Már fordítanak is, Lenarduzzi jön fel. Gyönyörű Imre, gyönyörű Garaba Imre. Vigyázz, lesremélt Kiprich, még meg lehet. Samuel. Magyar bedobás. Jutalmul kapott Garaba egy hideg zacskót. Nem is issza, csak magára spricceli a vizet. Varga készül bedobni, Détári háttalál, most kiabál rá Varga, hogy forduljon meg, Kiprich is ott várja a labdát. Lenarduzzi fejel, Eszterházy. Varga. Nem lesz jó, nem is lehetett. Norman. Sallairól kerül vissza a labda. Norman. Sweeney. Gray elvéti, gyere Döme! Fél Samueltől, nem csodálom. Ellenünk ítéltek. Dajka szabálytalankodott a fekete fiúval szemben. Jó indítás Lenarduzzinak, Eszterházy jön ki rá. Valentine kérte el. Még botlat, nem is se tudják. Valentine. Színben a labda, jó van.
Újabb hajmeresztő jelenet a magyar kapu előtt. Tegota fejelte fölé. Szendrei mérgelődik. Inkább örülhetne. A 27. percben Magyarország a második perc végén szerzett egy szál kicsi góllal, 1-0 arányban vezet. És Kanada végig támadta a második félidőt. Ha nem is valami, nem tudom milyen bravúros akciók ezek, de fölényben játszanak, és csatáraik nem tudják előtartani a labdát. Bodnárról elpattan, Sallai ugrik föl, próbálja megszerezni Róté, Détári, tedd jobbra ki, Sallai, jó a perdítés, Dajka mehet. Eszterházit megelőzi Samuel, Sallai, Kiprik fejeli le, Eszterházi megint egyedül, sarokkal akarta a lábak alatt tovább kotorni, Bognár, nem volt rossz az elgondolás, Sallai, vigyázz már! Hát, megáll és szinte bevárja Sallai Sanyi is. Annyira akarta, hogy kimenjen. Hát rögtön ott vannak. És nem kimélik. Miért is kimélnék az ellenfelet? Ki akarnak egyenlíteni? Sallai. Ez kié volt. Lesz gyanús helyzet. Nem is lehetett. Lesz Brablic mehet kapura egyedül. Fölé. Nagyon rossz lövés volt szerencsénkre. Azt akartam mondani, lesz gyanús. Legalább 2 méterrel hátrábról indult. Hát valószínűleg Brazília is szenved a másik találkozón, nem tudom, de hogy mi szenvedünk, az biztos. Ebben az időjárásban itt a nagy különbségek, a normális viszonyok közti nagy különbségek elmosódnak. Ismét a kanadaiak. Talán itt marad a labda egy kicsit tovább. Détári. Neki kéne osztogatni. Mutatja magát Kiprich. Jó is az indítás. Na végre egy igazi Détári indítás. De egy kevésbé jó beadás. Eszterházi lökött. Szabadrugás kifelé. Lenarduzzi. Valentine. Eszterházi jön rá. Gray indít, és megint jó a labda Brablicnak. Jó van, Sallai. A 30. perc közepetáján. Tehát bő negyed óra van hátra. 1-0. Kiprich fejel. Bridge. Lenarduzzi. Brablic. Kardos fejeli vissza. Vini. Norman. Samuel. Garaba fejeli le. Na Détári, most kivételesen nincs a nyakán senki. Nem lesz. Kiprich te sétálhat ezzel, ha akar. És itt van! Détári! Jó van, na hát már. Az egyetlen magyar támadás volt. Kiprich egyedül belőhette volna, szerencsére Détári jókor érkezett. Na jó van, fiúk. 2-0 Magyarország javára. Itt most mindenki föllélegzett. Lenn is, fönn is, aki magyar. ...30 perc, 51 másodpercet mutat az óra. Norman. Sweeney. Bedobás.
Segota. Megfordul és cselez. Hopp! Rót fölvágta. 22-24 méterre a magyar kaputól. Kanadai szabadrugás. Szendrei igazgatja a sorfalat, mutatja, hogy balra lépjenek. Gray áll a labda mögött. Segota majdnem touchra rúgja. Kardos rúgja ki a labdát. Dajka ugrik, Samuels is megkerüli. Bognár, Détári. Détári. Buktatják. 28 méterre a kaputól. Magyar szabadrugás. Détári áll a labda mögé. Varga kérdezi, ne rúgjam, Kardos is szeretné. Sorfal nem áll föl. Most már mégis 2 méterre odaállnak ketten. Al-Sharif 7-re fölállítja őket. Pedig ha neki ment volna Détári, amikor még nem volt sorfa, jobban jártunk volna tán. Détári. Sorfal szélét súrolja, és valamelyest erejét is veszi a labda. 2-0 az állás a 34. percben, a második félidőben. Sweeney, Bridge, Eszterházy támadja, el is veszi a labdát. Bognár, Eszterházy, menjél Marci, lehet menni. Bognár, belül Kiprich várja az átadást, rossz. Bognár rossz helyre emelt. ...11 perc van hátra. A nagy óra tanúsága szerint 2-0 arányban vezet a magyar csapat. Sweeneynél a labda. Valamelyest a kanadaiak is kedvüket vesztették. Brablic. Még mindig ő hátrafelé. Samuel. Bridge. Rót fejeli le a labdát. Gyere, Kardos. Varga. Samuel nagy nehezen, mellette ott volt Détári, indult volna. Gray, Samuel. Les. Brablic lesen. 10 perc van hátra pontosan. Brablic megy a labdáért, labdaszedő nincs. A magyarok érthetően nem rohannak. És Szendrei. Eszterházy viaskodik Lenarduzzival. Lettieri, Varga, elpattant Détáritól, Lenarduzzi. Garaba tereli ki a labdát. Valentine, Segota, már Dajka mehet bal oldalon. Vigyázz Laci. Még mindig ő letaglózza Segota. Megy Kardos. Hát, ha még nem magasan jött volna. Jó, nem jó, azt hiszem, oda jut Détárihoz a labda. Kardos nem engedi.
Sallai. Kiprich. A Jóska. Lássunk valamit. Sallai. Nem sikerült Bognár alatt. Váltás, a kényszerítőzés, Rótról kerül ki a labda, kanadai bedobás a 37. perc második felében. Gray. Valentine indul, nincs rajta senki egyelőre. Bridge. Leonard Ducci kéri, nem ő kapja. Hosszan ívelnek előre, Szegota. Kardos ügyesen fordul meg. Garaba. Dajka, vigyázni, Laci. Jó van, ez most jó. Most már kezdenek hasonlítani régi önmagukra időnként. Eszterházi. Varga. Megy a Marci, megy a Marci. Leonard Ducci. Egy sárgát kap Leonard Ducci, rá is legyint a játékvezetőre. Amonestación para Leonard Ducci, jugador número 2 del equipo de Canadá. 37-40. Ennyit mutat az óra, el kell fagyasztani. Varga vádli át, ahova belerugott a hátvéd. Détári meg a szabadrugáshoz készül, megnyújtja a Kiprichnek. Kiprich Jóska, tedd be már! Bognár tör be! A kapufa belső éléről pattant a kapus ölébe. Ilyet! Gyönyörűen emelte át Bognár. Nem jó, nem a miénk. Ez viszont igen. Varga, add haza, Józsi! Hát ez a harmadik lehetett volna. Szép támadás volt különben. Nagyszerűen nyújtotta át a labdát Détári Kiprichnek. Sallai boszladozik, szabadrugás. Dajka. Bognár. Újra. Van időnk. Csak bedobás, nem szabadrugás, tudnélik. Kardos. Szendrei. Eszterházi indul, Bridge hazaengedi Lettierinek. Leonard Ducci kapja a kidobott labdát. Beszél szakadatlan Leonard Ducci. Kardos rátartott egy kicsit Szegota. Varga fejez. Kiprich kap nagy labdát. Na megint Jóska, még egy lehetőség. Tele a kapusba. Az nem is tudta, hol a labda. Az nem is tudta, hol a labda. Hát Kiprich Jóska könnyen a világbajnoki első kör gólkirálya lehetett volna ezen a meccsen. Sallai kap egyet hátulról. Most már éledezik ez a csapat. Bognár megy el, lerántja Sweeney. Sweeneynek pedig már van sárgája. Vissza zsebéhez nyúlt a játékvezető, aztán visszahúzta a kezét, mert itt már csak piros következhetett volna. Szűk 5 perc. Sallai. Na. Piros. Akkor mégiscsak megtalálta. Sweeney lemegy. Én szívesebben vettem volna, az a támadás végigmehet, amiből Sallai kapta a labdát, de hát ha így alakult. Sweeney a kapitány Wilson helyére csereként beállt játékos. Lekocog a pályáról, nem siet, a leghosszabb utat választja. Petrovics mutatja, hogy még nem lehetne, és szöglet. Addigra tán Sweeney is leérkezik. Sweeneynek az öltözőbe kell menni, nem ülhet le a kispadra.
42. perc elején, 2-0-nál Kipris szöglete. Kifejelik, Bognár átengedi a hátsóknak, Dajka jól nyújtja vissza Kipris. Eszterházy, na Marci, van-e még bennünk valami? Varga, Détári, Sallai kapja, Sallai indul meg, Teres Anyika. Jó lövés az, de bizony jó. 43. perc eleje, 2-0. Rich. Kifli. Kardos egészségeset emel, Détári nem ugrik föl. Bognár mehet, ha nem fél Samueltől, de kicsit fél. Reagan. Leszerelték simán, Détári visszaadja a labdát, aztán megfogja Reagan. Jogos a szabadrugás. Gray. Lenarduzzi lopakodott fel. Egyedül próbálkozik, át is lépik Varga lábát. Les. Grablic. 44. perc, ebben a pillanatban kezdődött. És szép volt, fiúk lobogtatják a lobogót ott a magyar turista csoport tagjai. Keserves volt, kínlódós volt, tehát az eredmény tekintve szép, valóban. Nem foglal állást a partjelző, csak miután a játékvető megadta a bedobást a kanadaiak javára. Szűk másfél perc van hátra, Brablicnál a labda. Bridge. Lenarduzzi. Zegota és Roth. Valentine. Gray. Jól nyújtották oda a labdát Lenarduzzinak. Ő is szépen tereli be. Nagyot kap Roth Antti. Bognárig jut a labda, ha elmeri venni. Nagyon félénken játszik Bognár, pedig az imént szép gólt lőhetett volna, milyen jó lett volna, talán az önbizalmát meghozza a fiatal játékosnak. Zegota veszi le. Fél perc a hátralévő játékidő, 2-0 arányban vezetünk, hosszabbításra nincs ok, tehát itt már gondolom nem lesz semmi. Roth mutatja, hogy rúghatom, rúghatja. Sallai. Hogy megy bele. Kiprichnél a labda megint. Kiprich húz el. Samuel üldözi. Kiprich még. Mutatja a partjelző, hogy Kiprich tépte zúzta a feketét. A kanadaiak 12-esét, kifelé szabadrugás. Közben Norman megüti Sallai. Nézzük a szép hölgyet a képernyőn ez alatt. De nincs nagyobb baj. Grablic elől fejeli el Garaba, ne engedd ki Sanyi. Hát ha van még, már eltelt a 45 perc, a játékvezető ezúttal is egy kicsit vár. Bognár, Détári, ott van Eszterházy, nem Détári, lenyeli a labdát. Eszterházy is megkapja. Kardosra rontanak rá ketten. Roth kapja. 45,5 perc, Dajka, Sallai, és vége a találkozónak. Sóhajtsunk valamennyien egy nagyot, a bent tartott levegőt fújjuk ki. Az első lépés vissza sikerült. Nehezen, keservesen, nagyon-nagyon nehéz játékkal, nem jó játékkal, de lelkes játékkal. Reméljük, hogy vezet ez az út feljebb is még egy lépcsőfokkal. Tehát Magyarország, Kanada, Eszterházy és Détári góljával 2-0.